Sziasztok, a mai videóban Megint eszünk. És mit eszünk? Popeyes, Ja, van itt sült krumpli, biszkit, csirke, alatta van csirke, van egy Szendvics. csirkés szendvics, egy barbecue, kinyitnád? Yes. Még egy ilyen csirkés, meg egy ilyen biszkit, üdítő, kószla, és még itt van krumplipüré. Jó étvágyat! Az első kóstoló lesz ilyen kószla. Te? Jó. Vagy én? De. Na milyen? Hát, édesanyja is ilyet csinál, de Jé, de jó, jobban csinálja. ilyen édes. Amúgy jó. Jó. Következő, ez ilyen fűszeres, bocsánat, krumpli. Aha. Hát jobb, mint a meg is megeszek. Nagyon friss, crispy, Ja. és sokkal jobb Nagyon jó. ízre. Nem csak ilyen sós. Nagyon jó. A harmadik ilyen csípős csirke szájn. Igen? Chicken strips. Strips. Jó. Köpök. De jó, finom. Mit csináltál? Na, itt van egy kamera. Milyen? Hát a hús benne kicsit ilyen lucskos, Lucskos? de annyira nem is spicy. De nekem. De jó a barbecue-val. Akkor van ilyen biszkit nevezető valami. Egi, de igazából azt nem tudom, hogy kell lenni. Szerintem Mert én így. láttam így is, hogy szétszedik. Jó. Á, Olyan, mint egy Száraz. fogácsa. De Száraz. ilyen szárazkás. Ilyen Tesco-s fogácsa feeling. Hát gyerekek, ez a krumplipüré. hát gyere. Szagod? Ez mi? Erős. Curry, szerintem. Valami Én szósz. indiai. Na mindegy. Tessék? Össze kell. Nem tudom. Ja. Vagy csak így egy kicsit. Nagy. Tiéd. Forró. Szar. Vagy nem is. Érzem. Annyira ne? Forró. Hát annyira nem. Mert semmilyen. Aha. Ennek a krumplipürének amúgy nem lenne semmi íze, csak valami püré. Csak ettől a szósztól van egy kicsi. Igazából. Hát, Down for me. Down. ja, nem olyan jó. És utolsó, és szerintem a legjobb, a csirke hambi. Ja. Ez a original. Nem a deluxe, hanem a sima. A basic. Jó? Hát nézzétek, ilyen kis húsika. Mint egy hambi. Jó. Van benne valami szósz, uborka, meg egy ilyen hús. Nem rossz. Követ. Tak. Itt. Követtek? Kövessetek? Ennyi volt.